Sziasztok! Itt a múltkori alkalomban említettem, amikor a Buzzcraft botnak a kielemzéséről, tesztjéről volt szó, hogy van itt egy másik érdekesség is a Mustad háza tájáról, mégpedig szintén egy kék botzsákban lapul, szintén mint a Buzzcraft. Az összes Mustad botnak ilyen hasonszőrű botzsákja van, ami tök jó, ilyen szöves tapintása van, és itt látjátok, egy detektor botról van szó, ami a második játékos. Ő egy ultralight gigant spin moderate fast bot, 10 g-os felső határig, ami már szerintem kicsit nekem jobban a kezem ügyébe fog többször kerülni, meg szerintem jobban a én módszereimhez fog illeni. De nézzük meg, hogy miről van szó, mert én sem próbáltam még ki ezt a pecát. Na itt már kivéve is megjelennek itt a parafa betétek és parafa elemek. Ugyanúgy egy Sea Guide orsótartó van ezen a boton is, mint a Buzzcrafton, ezen a detektoron. Egy ilyen barna és fekete plusz aranybetétekkel ellátott blankról van itt szó, és ugyanúgy Fuji gyűrűsorral van ellátva, hogy a detektor logó fityeg még itt az első gyűrűn. 2 talpas gyűrűsorral van ellátva ez a bot, ugye 7,3 láb, ő egy finom peca lesz. Veszem is ki a másik tagot. Érdekes, mert barna bottal én mostanában, vagy ilyen sötétebb tónusú barna bottal, aranybandázsolással én mostanában nem találkoztam a piacon, szóval ő is egy egyedi, tényleg ilyen nagyon letisztult, nem azt mondom, hogy extravagáns, tényleg letisztult dizájnnal rendelkező peca. Itt egy moderate fast akcióval, szerintem így jobban látszik, mert ő már egy nagyobb csillapítással rendelkező peca, ugye ellentetje az előző Buzzcraftnak, és totál más karakter is lesz. Ez már jobban, én azt mondom, hogy jobban az én módszereimhez illik, de a másik peca is jó volt. Itt én, amire ezt el tudom képzelni, az ilyen kis wobbleres, ténylegesen kis wobbleres, kis kanalas, és én azt mondom, hogy ULG-es pecához is. Én szeretem tényleg a finom plastikokhoz, meg a kisebb plastikokhoz, kisebb grammal, vékony zsinórral, szeretem ezeket a tényleg kicsit lágyabb akcióval rendelkező pecákat. Ugye most a Desedán vagyunk, és ugye emiatt a másik kezembe egy rég bevált, szintén parafanyás bot van, ő is egy ilyen 10 g-os felső határa rendelkezik, és látjátok, ő is egy lágyabb karakterű bot. Sokan szeretik ezeket a tényleg ilyen merevebb pecákat süllőzni, meg zsigezni, mégis én az apró plastikok miatt ezt a ghostot, ezt a VFT penzil ghostot, ezt nagyon-nagyon sokszor szeretem előszedni, meg elővenni, meg levenni a polcról, mert amikor finom plastikkal, kis zsigekkel kell horgászni, vékony fluorokarbonnal, én szeretem, hogyha van egy kis játék, és van egy kis látság a blankban, mert a süllőnek a fejrázását ezzel én merem állítani, hogy ezt a fejrázás miatti horog kiakadást ezzel jobban meg lehet gátolni, és én merem állítani, hogy emiatt több halam megmarad, mintha egy merev bottal süllőznék, és egy rosszul beállított orsófék mellett ugye egy merev bottal hamarabb és gyorsabban ki tudja azt rázni magából a süllő orsógyanánt, mivel kis bot, így otthon most egy 2000-es méretű Ryobi Slam-et találtam, és azt fogom felhelyezni a botra. Ezen a boton is egy érdekes Sea Guide orsótartó van, mint a Buzzcrafton. Szerintem tök prémium az egész, meg igazán jól néz ki. Főleg ez a felső parafa. Ezzel az orsóval szerintem tök jó egyensúlyban lesz a peca, szóval tök kíváncsi vagyok rá. Annyi, hogy itt még zsinórgyanánt is
lesz egy kis újdonság a dologban, amit én még ez idáig nem próbáltam és sosem próbáltam. P03 Mustard Demon Perfect zsinór, chartreuse színben. Kíváncsi vagyok rá, hogy süllyed, milyen tulajdonságai vannak. Szóval fűzöm be a dolgokat, a zsinort, levágom itt a Fuji emblémát, aztán jöjjön a teszt, és egy fluorokarbon után remélem a süllők is, nézek hozzá valami apró kis plastikot, és én is tök kíváncsi vagyok, hogy mit tud ez a peca, meg milyen határai vannak, mert ugye egy 10 g van ráírva, de azért látjátok, ez egy sokkal lágyabb, sokkal másabb bassziójú peca, mondom, tök kíváncsi vagyok rá, hogy lesz-e igazából betéttársa a Pensil Ghostnak, mert karakterében én szerintem ő egy hasonló sztori lesz. Na, zsinórozás, fluorokarbon, és jövök vissza. Hát itt meg volt az első párdobás, itt ezzel a detektorral. És azt mondom, hogy a Ghosthoz hasonló, hogy egy 4 g-os Mustard Baltic Head-en egy 3 inches ilyen ajuszínű ZT Minóval dobálok most. PM-ásval egy Seaguar Grandmax FX flurót kötöttem be, itt a PN03-as ez a Demon, Mustard Demon főzsinór mellett. Merőben más a peca, merőben más ez a detektor, mint az előző Basscraft. Hasonló, mint a Ghost, viszont ebben még több játék van, én úgy gondolom. Én szeretem az ilyen pecákat, viszont ez jigezni megosztó, bár rá van írva a blankra ez az UL jig, ez a finom peca, de ez megosztó igazából szerintem a horgászok körében. Mondom, én a Ghostot is azért kedveltem, mert nagyobb volt a csillapítása, és nagyobb mozgékonyság, látság volt benne, és én mondom, kisebb süllőkre való jigezéskor, meg sügérre, és egyéb ilyen kisebb, finomabb pecát kívánó ragadozókra való horgászatkor én jobban szerettem ezeket a lágybotokat előtérbe helyezni és elővenni a saját horgászataim során, és ilyen 4-5 g-os zsigekig én nagyon szerettem ezeket a lágy pecákat és lágy botokat használni, zsigezni is. Ez is egy hasonló szőrű peca, és én úgy gondolom, hogy ilyen 10 g van ráírva, és ilyen 4-5-6 g még plusz a gumicsali. Addig bezárólag szerintem egy jó választás lehet. Közben fogtak itt egy süllőt. Mondom, ilyen 4-5-6 g-os zsigekig és 2-3 incses gumikig ez egy jó peca lehet. Ilyen kisebb folyós, kisebb ilyen patakos vagy állóvízi UL pergetésre. A design az szerintem elég jegybe van. Mondom, nekem különösképp tetszik ez az osztott parafa. És ami még extra az egészen, az pedig itt a orsótartó fölött és alatt lévő ilyen Sonic botokon, ezt ilyen japán martingale-nek hívták, viszont ezen csak itt ilyen betét van, ilyen mark betét, és erre ugye én mindig úgy szoktam UL jigezni, hogy a blanknak az elejére rárakom az ujjamat, hogy tényleg a talajnak a egyenetlenségeit és a köveket, ajzaton lévő tárgyakat jobban megérezzem. Na, itt az ujjnak a kiképzése úgy van megcsinálva, látjátok, hogy itt egy ilyen mart rész van beiktatva a lakkozott karbon alá, és ez a mat felület, ez tényleg tök jól tapintható, és tök jól megtartja az ujjat, szóval én még ilyen megoldással sem találkoztam pergetőboton mostanában, szóval ez is egy kis extra itt ezen a sztorin. Egyelőre én azt mondom, hogy tetszik, bár aztán majd az első süllő, vagy az első hal után mondok majd rá pozitívumomat, negatívumomat. Mondom, ilyen kis jigre egyelőre én azt mondom, hogy tetszik. A zsinór is igazából jól dobható, jól fut a gyűrűkön, jól süllyed. Ugye kifejezetten itt az a lényeg, hogy jól süllyedjen az ilyen
kisgrammú, meg tényleg UL jigezés során itt a sztori, és azért kell ugye levékonyítani fonott zsinórban, hogy minél gyorsabban süllyedjen le ugye a műcserünk az ajzatra, és minél jobban életre lehessen azt kelteni ugye az ajzaton. Szóval egyelőre pozitív a dolog, aztán majd az akciót, meg tényleg a közvetítést, azt majd az első hal után mondom, hogy mit lehet tapasztalni, meg mit lehet érezni. Mondom, egyelőre vezetés során én azt mondom, hogy tényleg ez a kis kiegészítő elem miatt jól közvetít a Blanc, szóval egyelőre pozitív a dolog, aztán majd az első hal után nem sokára jövök vissza a pro és kontra dolgokkal. Mondom, dobni is jó vele, mondom, egy 4 grammos jig van most fent. Így takonnak tűnik, meg lágynak tűnik, de dobás közben ez jól keményedik. Egyelőre én azt tapasztalom. Szóval kapás és első hallal jövök vissza nem sokára. Na, mi lesz ő? Elrázza a fejét. Csak erre jön fura. De furán jön. És üci. Na, megvan a detektoros sülő is. Na, az bizony torokra vett. Az torokra vettem majd. Fura volt a kapás, de amúgy rendben van. Jó kis tömzsides elej. Na, megvan itt a detektornak is a sücie. Mehet is vissza. Hát a Deseda feliratra is lassan ráborul a este és a sötétség. A háttérben már alig sárgálik, én azt mondom. Vége lesz itt a mai napnak és a mai pecának is. Én úgy gondolom, hogy ez a detektor Mustad peca is jól vizsgázott. Ugye a mai napon tényleg ilyen bottesztek voltak, és bottesztre volt kihegyezve igazából ez a nap. Engem is érdekeltek, meg szerintem fogjátok még őket látni sokszor. Izgalmas peca volt, a Buzzcraft is, és ez a Mustad detektor is. Tök más karakter mind a kettő, tök másra való mind a kettő. Ez a detektor, én azt mondom, hogy kisebb süllőre, és otthon, meg az otthoni vizeken majd sügérre, és szerintem egy igazán jó kősüllős pálcává fog szerintem a repertoárban válni. Még azért a határait kóstolgatni, meg ízlelgetni kell, nekem is, de egyelőre annál a kettőkapásnál, meg annál a szebb süllőnél szerintem jól vizsgázott és jól mutatott. A fogásra ez is, mint a Buzzcraft, igazán kényelmes, én azt tudom mondani.
meg nekem, ami még plusz, ugye ez a kis betét itt a parafa orsótartó felett. Szóval egyenlőre a musztartpálcák jól vizsgáztak, aztán a kövi pecám meg holnap meglátjuk még, hogy mit lehet ebből kihozni. Szóval tartsatok továbbra is velünk, aztán meglátjuk még, hogy milyen hari, milyen süci, vagy mi tud ebből a desedából kijönni. Holnap találkozunk. Köszi a figyelmet, sziasztok!